Azt mondja, hogy nem kell a közönség. Nagyon célra vezető. Ha elmentek, akkor majd visszajövök érte. Sok hülye ember tudod. Aha, figyelj. Na, azt mondja, ez az autó az jó lenni. Na, most veszed? Veszem folyamatosan. És zoomolod is, mert ebből semmit nem látok. De majd ki tudod nagyítani. Ha Hát bezoomolom... ennyire nem. Tessék. Zoomold be nyugodtan, melyzet. Ki tudom tisztítani a képet. Ettől egy kicsit távolabb. Picit még. Így jó. Oda megy, ahol voltunk. Ja, azt mondja, de akarok ideugrani. Én akkor tönkre teszem minél előbb. Elvágom az egér utat, tudod. Veszed vagy? Aha. Ja, igen. Csak takarja ez a szar. És ha ide állunk? Yeah? Yeah. If there is some food here? He doesn't like the public. No. Okay, let's leave him. Maybe he will come Yeah. for the